A Zalaegerszegi Városi Diák Önkormányzattal a felnőtt önkormányzat egy rendkívül jó, szoros és korrekt kapcsolatot alakított ki. Ennek jegyében számos olyan javaslatukat igyekszünk megvalósítani, amelyeket a diák közgyűlésen megtárgyalnak. Ilyen előterjesztésük volt az, hogy épüljön ki a Gébárti-tó körül a diákok túraútvonala, ez már megvalósult, és egy másik javaslatuk volt, hogy legyen egy olyan saját közösségi terük, egy ifjúsági irodájuk, amit ők működtetnek, ahol tudnak gyűlést tartani, megbeszéléseket szervezni. Nos, a mai napon ez is megvalósult, hiszen a Zalaegerszegi Fiatalok Egyesületével és a Zalaegerszegi Városi Diák Önkormányzattal, valamint a fenntartó intézménnyel, az Artmozival és a Keresztúri Dezső Városi Művelődési Központtal közösen az önkormányzat átadta a fiataloknak az ifjúsági irodát. Tehát mostantól az Zalaegerszegi Városi Diák Önkormányzatot, annak tagjait itt is meg lehet találni az Artmozi első emeletén, az ifjúsági irodában.